And now we are live. Hello everyone. Üdvözlök Estamos mindenkit! en vivo, hola a todos. We have a lot to do here today and welcome to this co-creation celebration. Jó sok Tenemos dolgunk mucho van para ezen az hacer aquí alkalmon, hoy. aminek az a Bienvenidos a címe, esta hogy a Társ, co-creación teremtés, celebración. ünneplése. And certainly the energies are changing on the planet. There's a lot to look at as we make our choices and work with our intentions today. A bolygón az Por energiák supuesto, hay muchas igen cosas que están változnak, cambiando en el planeta, hay muchas és cosas para sok mirar mindenre mientras rá hacemos kell este néznünk, trabajo hoy, miramos nuestras ahogy a mi intenciones. szándékainkat is First, a ma little bit of megtekintjük. housekeeping, and we have some new people joining us today. Primero Sok hacemos új un poco de limpieza de la casa y tenemos résztvevő además csatlakozik ma personas nuevas que hozzánk. nos acompañan hoy. And we're well over 1,000, so I say hello at the beginning of the events, and I often will say everybody's names, or not Hoy everybody's somos name. Wait. Let me make that a more truthful statement. When you see the big picture, it's scary. Bueno, quiero ajustar eso que dije. Módosítok Cuando tú azon, ves amit una az előbb visión amplia, a mondtam. veces te asusta. I say many names of all the beautiful people that I have met and I know and I see, and we work here together. Nagyon sok nevet szoktam mondani a kezdetben, amikor az adást elkezdjük, akikkel találkoztam az évek során. And just a little bit of housekeeping to remind you, and for those of you who are near and new, oh boy, those of you who are new, please, where it says the webinar chat. Kis tudnivalók először, akik esetleg újak az adásban, az élő adásban, a webinár chat dobozkában. What is the other one that they say, Graciela? Just all. Or just all. Okay, good. Sí, por favor, Tehát itt az élő adásról van las szó, opciones que mert ott dicen lehet csetelni todos los közben, hogy panelistas y ott mi a asistentes, teendő. o la opción que dice todos. So welcome everybody. We have to say hello. Oh, the other thing, if there's anyone that you know that may be having a hard time getting onto this Zoom event, have them click on the link, paste it into a new tab, and they'll find us. És még egy dolog, ha esetleg van, akinek nehezére esne a Zoom eseményhez ehhez becsatlakozni, megint csak az élőadásról van szó, copy-paste-tel működhet. És természetesen ti, főleg akik újak vagytok, a chatboxba beírhatjátok a neveteket, és hogy honnan csatlakoztok. So I would like to introduce you to first Graciela, who is here. You say hello, Graciela, and tell people why you're here. És szeretném bemutatni a team tagokat. At this event, not why you're here on the planet, but why you're here. Először Gracielával kezdjük. Hola a todos, es un placer estar aquí, a pleasure to be here. Here I'm helping with the translation, ayudo con la traducción. I will be helping Graciela az, aki a chatbox Spanish on the chat, fordításokban segítkezik. Y también estoy de ayuda, de soporte en general. I'm also supporting everyone in what they need. És ha bárkinek bármi kérdése van, abban is tud közben segíteni. And then let's say hello to Andrea. Muchas gracias, Graciela. Köszönjük, Graciela. Tovább lépünk Andreahoz, őt is köszöntjük. Tell them why you're here, what you do for this event. Y también Andrea, cuéntanos qué Ő es is lo que haces elmondja aquí en nekünk, este hogy miben segítkezik. Hola a todos. Yo también voy a ayudar a traducir el chat para aquellos que hablan español, portugués y bueno, sosteniendo la energía para que este sea un evento hermoso. So she's also Ő helping is with the a chatbox fordítással, tolmácsolással foglalkozik, és tartja az energiát a háttérben. Thank you so much, Andrea. Thank you so much. Everyone that's here and involved, they're part of our team that helps to create everything that happens
behind the scenes and here live. Mindenki, aki a csapatunknak a tagja, a tímünknek a tagja, a háttérben, a háttérből segédkezik. Y las cosas que son en vivo. And then let me introduce this lovely voice. This is Barbara. És az állandó spanyol tolmácsot is köszöntjük, We have been Barbarát. together a long time. Barbara, please don't tell them everything, okay? Hosszú ideje dolgozunk együtt, ezért ne is mondjál mindent, kérlek. Even though people basically know everything, we're pretty open here. Bár a legtöbb ember úgyis mindenről tud, elég nyitottak vagyunk mi. And so Barbara and I have been working for how many years, Barbara? Many, more than 10, I think. More than 10. This lifetime, it feels like many, like in a very good way, in a very good way. Több mint 10 éve dolgozunk együtt, mondja Peggy és Barbara. Pero en un buen sentido. When we work and we're in translation, when you have beautiful people like these three women here that you feel comfortable with, everything flows so much better. Amikor tolmácsolással dolgozunk, és ilyen csodálatos 3 nő vesz körül, sokkal jobban áramlik minden. Thank you, ladies. And then we want to say thank you to David, who is helping to make sure that all of the technological things are in place as best as he can with the power he has, which is quite a bit, you know. Továbbá köszöntjük és köszönetet is mondom Davidnek, aki a technológiai csodákat viszi véghez itt számunkra. Thank you so much, David, for everything you're doing. Köszönöm mindent, amit teszel When nekünk. David gets slides at the last minute or videos at the last minute, he always does his very best to put them in here for us. Mindig segítkezik, hogy minden a legnagyobb rendben legyen, és amikor képekkel is dolgozunk, akkor is ő segít, hogy azok And then felkerüljenek. there's 2 other people I always like to thank, and that's Kathy Pooler. Thank you, Kathy, for all the things you do behind the scenes. She's been working with us for probably 20-some years now. És más kulisszák mögötti személyeknek is köszönetet mondunk, például Kathy Poolernek, aki szintén már több mint 20 éve velünk And dolgozik. Michael Bennett. Thank you so much, Michael. He's also been with us probably 20 years now. It's been a long time, Michael. Thank you. Továbbá Michael Bennettnek, aki szintén több mint 20 éve van velünk. Now, those of you who are new, you'll see in the chat box, everybody says thank you. And you'll see people saying thank you and hello and greeting one another. Az élőadásban láthatjátok, hogy a chatboxban nagyon sokan mondanak szintén köszönetet, és egymást is köszöntik. Oh, there's one other person to say thank you to, and that's to Stephen Dubrow, my husband. De van még egy személy, akinek köszönetet akarok mondani, a Steven, a Stephen and I have férjem. had quite the 14 months of great lessons where he almost left the planet 3 times, and he's here, and he's back, and he's growing in strength. We have practiced everything we believe. Körülbelül 14 hónapot töltöttünk elég nagy kihívások között. Az egészségi állapota jelentett kihívást, 3-szor majdnem elhagyta a bolygót, de most már jobban van, erősödik. Sok olyan helyen járhattam én is, például nagy kórházakban, és olyan energiákat láttam, amit máshol nem láthattam volna. Indeed. And then there's another sister to remember, and that is Adriana Colati. Thank you, Adriana. She does a lot of transcripting of these events for us. Még van egy személy, akinek köszönetet mondunk, Adriana Colatinak, aki az átiratokat készíti ezekről az adásokról. Everyone take a deep breath, and I wish to say thank you to each one of you for being here, those of you who are here now, and those of you who are here in another now. Vegyünk mély lélegzetet, és mindenkinek köszönetet szeretnék mondani, akik itt vagytok, akár az élőadásban, akár felvételről néztek. A végtelen szeretet energiájával fogunk dolgozni, ami az én hajtóerőm. Today is a co-creation celebration.
A mai alkalom a Társ teremtés ünneplése. We're going to do a reflection. However, the reflections is going to have a phoenix inspirations and insights in it. Reflexiókat végzünk, de meglátás, a főnix meglátások és I just inspirációk want is to lesznek review very benne. quickly how I work, so you all feel comfortable with what we're about to do. Csak röviden elmondanám, hogy is, milyen módon dolgozunk, hogy tudjatok róla előre. I myself am always doing whatever needs to be done to continue to raise my own frequency. I'm just a natural maniac at that. Ahhoz, hogy én mindent megtegyek annak érdekében, hogy a saját frekvenciámat növeljem, én is mániákus It is vagyok something I ebben. would do whether I was out in the world and having traveled all over and taught, or being here. I would do it all the time. Mindig ezt teszem, bárhol is vagyok, akár a világban utazom, akár tanítok, akár innen a képernyő előtt csinálom a dolgokat. And so what happens is there's a very specific resonance that I will start to channel, hold a frequency I'll vibrate with, which is an energy of wholeness. Tehát van egy különleges, egyedi frekvencia, amit én tartok itt az alkalom, ez a And then I teljesség start to radiate that frekvenciája. energy, and we also create this beautiful collective energy, all of us that are here, now and another now. Emellett létrejön megint csak egy másik egyedi energia, egy kollektív energia, amit együtt hozunk itt létre. Then once I align with that energy, I just keep radiating that energy out. És amikor ezzel összehangolódom, ezzel az energiával, akkor ezt sugárzom kifelé. Or in, however you see it, we are multidimensional. Hacia afuera o hacia Kifelé adentro, vagy o befelé, sea, lo tudjátok, ven, que somos multidimenziósok multidimensionales. vagyunk. And then each one of you, according to your inner wisdom, recalibrate, adjust your energy. És ezután mindannyian egyenként saját belső bölcsességetek szerint kalibrálódtok. Thank you, Antonio. It really is. It's wonderful to share in this energy of unconditional infinite love. Valóban csodálatos ebben a végtelen szeretet energiában dolgozni így együtt. During the actual session, when we're doing the reflection, and I work with what's called a Phoenix Inspiration and Insight. Az ülés alatt, amit a főnix meglátások és inspirációknak hívunk, And I have 12 of them for you today. mintákkal dolgozunk, melyekből 12 van ma This számotokra. creates a recalibration, and then you adjust your energy patterns according to what is right and strengthening for you. Ez egy újrakalibrálódást hoz létre, ezek a minták, és ti saját Let us belső join bölcsességetek together szerint energetically. We're használjátok already azokat creating fel. this beautiful coherent pattern. Y ahora alineémonos energéticamente. Összehangolódunk energetikai értelemben. And already your energy starts to shift, and the crown centers are very strong today. Az energiák már is változóban vannak, és a koronaközpont igen erősnek In the mutatkozik. spirit of infinite love, A végtelen szeretet what we know to be true szellemében, amiről tudjuk, hogy igaz. is if we were now in a room together, we could look at each other, and what we could say Ha egy olyan teremben lennénk, ahol egymásra tudnánk nézni, ezt mondanánk egymásnak. we could look at one another and we could say, I know that my empowerment is your empowerment. As I grow, you grow. Egymásra nézhetnénk, és azt mondhatnánk, hogy az én képesítettségem a te képesítettséged is. Ahogy én növekszem, te is And úgy as you are növekszel. empowered, I am empowered. Ahogy te egyre képesítettebb leszel, én ugyanúgy. Each one of us in our own unique way. Mindannyian a saját egyedi módunkon. We said yes to be here during this time of change. Mi igent mondtunk arra, hogy itt legyünk ezekben a változó időkben. And again, I know that there are some of us who sometimes we may say, what was I thinking? És tudom, vannak köztünk olyanok, akik időnként felkiáltunk, hogy te jó ég, mit is That's gondoltam. okay, you may have those times. Mindenkinek rendben van ez, mindenkinek vannak And you ilyen take that pillanatai. energy and you recalibrate it and you use it to continue to grow yourself, to become more of who you are. De fogod ezt az energiát és átkalibrálod, és arra használod fel, hogy kiegészítsd magad, teljesebbé Now, tedd each one of magad. you come here today with your own intention, and we're going to take a look at the reflection statement of focused intent.
Ma mindannyian a saját szándékainkkal jövünk, és meg is fogjuk nézni a And I'm a going to show you fókuszált a slide, some szándéknyilatkozatot. slides in a moment, but I want to hold this up and show this to you quickly. Meg is mutatom Vamos a ezt ver most también unas nektek itt a diapositivas en un képernyőn. momento, pero quiero sostener esto y mostrárselo a ustedes. When you received your link for Zoom, there was a link to download this and print it. Cuando ustedes recibieron el enlace de Mikor Zoom, megkaptátok había un a link para poder regisztrálás descargar után a linket, If you ezt is did, great. If you letölthettétek. didn't, just take your notes and fill this out later, not to worry. Ha Okay? esetleg nem nyomtattátok Si lo hiciste bien, y ki, si vagy no, nincs meg, está akkor bien csak también. jegyzeteljetek, Toma és majd notas y később puedes is después descargarlo. ki lehet And if nyomtatni. something happened that you're not clear on the link or you didn't get the link, contact us and we'll make sure you have this. Bármikor kapcsolatba Y en cualquier léphettek caso, velünk, si ha no valami nem estás claro con világos, vagy este nincs enlace meg, para descargarlo elküldjük. o no lo recibiste, nos avisas y te lo We, mandamos. we call this a SOFI for the English is Statement of Focused Intent. Angolul Llamamos rövidítve a esto Sophie-nak una hívjuk SOFI ezt, por sus siglas en inglés, que annak por a su rövidítése, afirmación hogy de a enfocada. fókuszált So in all szándéknyilatkozat. languages we call it a SOFI. Así que en todos los Úgyhogy idiomas lehet, llamamos hogy minden SOFI. nyelvben I know Sophie-nak we lehet have hívni. English, Spanish, and Portuguese today, and I know we also have Russian here today. Sé que tenemos inglés, Így, castellano y úgyhogy portugués. megvan ez Soy, y már también sé que angolul, tenemos spanyolul, And I was portugálul, just in Russia oroszul. yesterday, actually, through the internet. Tegnap is De épp hecho, estuve ayer en Rusia a través de Oroszországban internet. jártam az And here is interneten their keresztül, SOFI in Russian. Y acá está és la itt ez Sofía pont en most ruso. oroszul van. Good. We have community all over the Az world. egész világban van Hungarian, közösségünk. yeah, there you go. Oh, Russia, German, Hungarian. I see you. Italy. Jelentkeznek Yay. közben az Tenemos también a országok. Italia, Hungría, gente que habla alemán, ruso, griego. I know. I have not traveled in over a year. After traveling for 20 years, I miss you all. És hiányoztok Yo no is, he már viajado mint az ya por un año élő después de viajar durante találkozás. 20 años. 20 éven keresztül utaztam, és az utóbbi évben nem tehettem ezt meg. What am I Por saying? supuesto, Grecia. I was looking at what was in my hand, you know. Yo estaba mirando lo que tenía acá a mano. I absolutely adore us, and that we can meet this way is good. Is very good. Thank you all for taking part in these events and our online work together. És csodálatosnak találom, hogy így tudunk találkozni, tanulni együtt, és köszönöm is, hogy részt vesztek ezeken az online üléseken. Now, one of the things I wanted to tell you was that we just had, and if I've got my dates right here, it looks like on the evening of the 7th of September, we had a very big geomagnetic storm from the sun, and it arrived on the Earth September 7th. Különböző jegyzeteket nézve, pont szeptember 7-én, az adásunk előtti este egy nagy geomágneses vihar volt. It was huge, an X9 class solar flare, really big. És 9-es erősségű napkitörést okozott, hatalmasat. And I just found this out yesterday. Én erről csak tegnap tudtam. And of course you've been seeing the weather changes and the challenges all over the planet. Persze láthatjuk az időjárás kihívásokat az egész bolygón. But I wanted to talk about this electromagnetic energy. De most erről az elektromágneses energiáról szeretnék mondani. Last night I was being a bit of a drama queen. Tegnap este egy picit cirkuszoltam. And I turned to my husband Stephen and I said, I feel like I could die any moment. I said, I don't know what this is. Azt mondtam a férjemnek, Stevennek, úgy érzem, hogy most bármelyik pillanatban meghalhatnék, nem tudom mi And ez. of course this year I've learned about life and transitions and many different things, as you all have. Persze ebben az évben sok mindent tanultam az életről, a halálról, persze ti is. And what I realized today, so I thought to myself, okay, it's not a physical death. It felt like some part of me was
integrating and transitioning so I could become more of who I am. Nem is annyira a fizikai halálról volt szó, inkább valamilyen spirituális, mintha egy részem meghalt volna, és átkalibrálódott volna mássá, hogy jobban azzá váljak, aki vagyok. We are asking the question, who am I? What is my mission? How do I become more of who I Persze am? mindannyian ismerjük ezt, megkérdezzük, ki vagyok én, mi az én küldetésem, hogy lehetek jobban And azzá, that's what aki this work vagyok. is about. How do we do this? What comes next? To be more present with who we are. És ennek a munkának is ez a lényege, hogy hogyan vigyük ezt végbe, hogy legyünk jobban So I azzá, wanted akik to vagyunk. present that to tell you. Now, most of you know I'm the originator of the EMF balancing technique, electromagnetic field. Sokan tudjátok, hogy tőlem származik az EMF, az elektromágneses mező kiegyenlítő When I received that technika. name for this work, I was told one day human beings would understand the importance of the electromagnetic field and human consciousness. És amikor én ezt megkaptam, ezt a munkát, azt az infót is megkaptam vele együtt, hogy egy nap az emberek tudni fognak az elektromágnesesség fontosságáról, vagy jelentőségéről. Evolution at this time. Mindannyian fejlődésen megyünk át. Okay. All right. Everyone, would you take a deep breath, please? Most azt kérem, hogy mindenki vegyen egy mély levegőt. Okay. Because there's a little bit of change here. Mert valami kis változás zajlik éppen. All right. And pay attention to what you're feeling in the moment. Figyeljetek arra, hogy mit éreztek ebben a pillanatban. Ask yourself, am I ready to be more present? Am I ready to channel through more of who I am? Kérdezzétek meg magatoktól, készen állok arra, hogy jobban jelen legyek? Készen állok arra, hogy többet közvetítsek abból, aki vagyok? And then take a look at the intention that you have created. Majd nézzétek meg a szándékot, amelyet megteremtettetek. And let's go into, in just a few minutes, we're going to look at a PowerPoint and a video, because I'd like you to have some visuals. Majd pár perc múlva egy PowerPoint képsorozatot és egy videót fogtok What are some látni. of the things you're feeling? Miket éreztek? Just so I can see, I mentioned France and Turkey, One Love, Russia, Spain, Argentina. I see all the... Közben látom az országokat, a származási országotokat. It is time for an intense integration, all right? Igen, valóban itt az ideje az intenzív integrációnak. Make sure you're breathing, for indeed we're going to start working with the energy of the heart of the universal human. We're laying a foundation for that today. Az egyetemes ember szívével fogunk dolgozni, úgyhogy figyeljétek, ennek az alapjait tesszük most I'll tell le. you, at the end of this event, I'll tell you there is something I'm doing on the 16th and 17th of September I've not done before, and I've been inspired by your energies to do this. És majd később fogom is ezt említeni, 16-án és 17-én szeptemberben egy új munkát osztok meg veletek, ti inspiráltatok erre. Greatness, great, joy, Közben and the plexus. So the heart of the universal human is the heart and high heart, your third eye heart, and your solar plexus. We're integrating. This is already az started. egyetemes ember szíve, a szív, a magas szív, a harmadik szám, a koronaközpont, a napfonat központ, mindez I integrálódik. feel much more peaceful this morning myself, and then the humor. I feel a lot of humor, and that's helping me move through a lot of the different changes that I see that are going on. Ma reggel én is sokkal békésebb érzettel ébredtem, és több humort is érzek. We're going to be working with the energy in front of us, to the right of us, behind us, to the left of us. We have some alignments to do here. Összehangolódásban lesz részünk, az energiákkal fogunk dolgozni, ami a jobb, a bal oldalunkon van, a hátunk mögött van és előttünk. Right, so we'll get there, Olivia.
And then I see, yes, lots of water. Please drink lots of water. Igen, igen, közben nézzétek, por favor tomen mucha sok-sok agua. vizet is inni kell. Take care of your bodies. Törődjetek a testetekkel. And I'm going to sound like your mother. Eat as many fruits and vegetables as you can. Plant-based, as much as possible. És mint a jó anyuka, mondom nektek, hogy minél több zöldséget és gyümölcsöt egyetek. Right. You don't need another mother, I know that, I got that. De tudom, nincs szükségetek más anyukára. Linda says she feels a peaceful void. That's very good. Linda például azt mondja, hogy békés ürességet érez. Because here's what's happened. We had the electromagnetic field of the sun send a very strong impulse to the earth. Mert erről van szó. Itt volt a napkitörés, amely nagyon-nagyon erős energiát küldött a Földre. Ez hatással volt a Föld elektromágneses terére, és az ember elektromágneses terére is. So what I believe is happening is we're having an opportunity to open up the consciousness, and today you're working with the lattice. És én úgy gondolom, hogy ez lehetőséget ad arra, hogy a tudatosságot kiterjesszük, a hálóval dolgozunk ma. Az univerzális kalibrációs hálóval dolgozunk, ezt fogjuk már is megnézni. And that's going to help you integrate the electromagnetic changes that are happening and a change in your consciousness. Ez segít abban, hogy jobban integráljátok az elektromágneses változásokat, amelyek zajlanak, és megváltoztatják a tudatosságot. Yes, this is the heart of the new universal human is in that solar plexus. Good. Ez az egyetemes ember szíve, amely a napvonat központban van. In alignment with the heart and the crown. Összehangolódva a szívvel és a korona You know what? Maybe I will say something now because I don't know where I'll be at the end of this session. I see I'm quite flushed. The energy is very strong. De lehet, hogy inkább most mondok pár szót. Nem tudom, hogy az ülésünk végén milyen állapotban leszek. But when we're done this, I'm going to ask you to take a look at the 16th and 17th because of September because I'm doing something called the heart of the universal human in activation and alignment. Tehát most hívom fel a figyelmeteket arra, hogy szeptember 16-17-én az egyetemes ember szíve átkalibrálás és aktiválás eseményt készítem elő. Még sosem csináltam ezt, ez egy 2 napos képzés lesz igazából, amit ti is majd továbbadhattok másoknak, ezt az aktiválást. So that's another step if you're interested in doing that and learning that. We'll put up a link at the end of this event. Tehát ha érdekel titeket, ha vonz titeket, akkor erre is lehet regisztrálni. Where there's sadness or calm, just let that energy be there for a bit and then it's going to recalibrate and help you move forward. Bármi érzés is jelen van, akár szomorúság, vagy nyugalom, béke, hagyjátok csak azt, hogy átkalibrálódjon. Sometimes when you feel these energies or you have these feelings where I don't see higher and lower frequency. What I see as human beings, we're birthing through a new bandwidth of emotion. Én nem azt látom, hogy valami alacsonyabb vagy magasabb frekvenciájú energia. Azt látom, hogy újfajta sávszélességeket aktiválunk. Just let it talk to you, and then once the message is delivered, you're able to recalibrate it into something that feels more comfortable. Learning to be comfortable with what we feel is important. Tehát amikor például szomorúságot éreztek, hagyjátok, csak nézzétek meg, mi az üzenete számotokra. És hagyjátok, hogy átkalibrálódjon. All right, so Paula is experiencing cold energy, there's lightness. This is you meeting more of who you are.
Entonces están Vannak, experimentando akik energía hideg, fría, hűvös liviandad. energiákat Estos son ustedes éreznek. siendo más de quienes son. Ez mind-mind Good abban and segít, grateful. hogy Grateful jobban energy is azzá really váljatok, important. akik vagytok. Y la energía del agradecimiento es realmente importante. Yes, I am ready with water. Indeed, I drink. I'm doing my best to drink a gallon a day. Y sí, ahí está el agua Én y is yo hago lo igyekszem, mejor hogy que nagyon puedo para sok vizet poder igyak tomar például. 1 galón al día, que son 4 litros. 4 litert Okay. naponta. So again, sometimes we may reach a conflict. Some of you are talking about conflict. Let the energy of the conflict bring up the wisdom. We are breaking through an old wisdom barrier. Vannak, akik Y acá están hablando konfliktusról de la energía del beszélnek. conflicto. Dejen que esa energía del Hagyjátok, hogy a conflicto traiga konfliktus la energiája is sabiduría. Estamos áttörést acá hozzon, rompiendo una a barrera. régi fajta Now, we always agree bölcsességből that we choose to kitörjön learn ez a with a dolog. smile on our face and in harmony and peace. But the truth of the matter is that doesn't always happen that way. Y podemos decir que elegimos aprender Azt is con una mondhatjuk, sonrisa en hogy, nuestros rostros hogy y con paz alrededor, pero la verdad újfajta de las cosas es tudatossággal que todo szeretnénk tiempo tanulni. sucede. Nem mindig sikerül persze, de There you go. igyekszünk. Your energies are really starting to move. I know we're going to be, usually the first 30 minutes I talk, then we look at some videos, then we go into our energy session. So we're at the time. Időben jól haladunk, Normalmente la általában ez primera media hora történik, hogy az hablamos, első fél después vemos los órában videos y entramos beszélünk, en la sesión, así beszélgetek, que ya estamos entrando en la sesión. megnézzünk valami When videót, és I utána maga az saw ülés that we következik. had that kind of a solar flare, I knew that what we're doing today has an opening for us to be even stronger with who we are becoming. És amint Cuando yo tudomást vi que szereztem teníamos erről a esa magnitud de hatalmas llamarada solar, me di cuenta que lo que estamos napkitörésről, haciendo tudtam, hoy hogy nos va éppen a a mai abrir hacia lo ülésünkben que nagyon viene. nagy And energiák even the lesznek anxiety, jelen. use the anxiety to turn it into an energy to move you forward. Each one of you has come with an intention today, with a direction for your energy. Or not, but you will have one. Van, aki Incluso azt la írja, hogy ansiedad, szorongást usen esa érez. Még a energía para poder szorongást is avanzar. Cada uno de ustedes vino hagyni con kell, una hogy egy intención, con olyanná una dirección, kalibrálódjon o át, quizás no, amiből pero lo van a szándék tener. jöhet létre. Some of you are just feeling peaceful, tranquil, and grateful. Bring all that energy to this collective. De bármit is éreztek, algunos de ustedes van, están aki sintiendo békét paz, ér, tranquilos, traigan toda esa nyugodtnak energía érzi colectiva. magát, hozzátok be ezt a kollektívbe. Loving each one of us, and even in the cells. Yes, Ingrid, even in the cells. This is. We are working energetically with the energy in the cells of our body, in the layers of our DNA, in the light fibers of our being. És valóban Y también energetikailag incluso en las dolgozunk, células, estamos trabajando en las células, testünk en las minden capas de nuestro sejtjében, a ADN, en las DNS-ünk fibras minden de rétegében, és a lényünk minden fényhuzamában is. Everyone, again, take another deep breath. I just want to check and see where we are. I think it's time for us to move into that. And Bhakti. Every time I see your name, Bhakti, you know I see the energy of love. Y bueno, tomemos una Vegyünk egy újabb mély respiración, lélegzetet. y Bhakti cada vez que Közben veo tu nombre, látom siento la Bhakti energía del nevét amor. is. Mindig, Yes, amikor ezt there's látom, a lot of fire szeretet here. I feel energiát very érzek. flushed. You're all here today and present with your new spiritual energies. Let's get them integrated. Úgy érzem, hogy az új Y spirituális sigue siendo mucho energiáitokkal fuego y están todos nagyon-nagyon aquí jelen presentes con vagytok. sus energías Integráljuk espirituales, őket así que tehát. integrémosla. Right. Romina, this is why I'm asking people to drink a lot of, to be able to integrate the energies. I think it's really helpful if you drink a lot of water. If you eat meat, eat less, if you would please, and more plant, alive foods. The bodies need that now. És ezért is fontos, hogy nagyon sok vizet ígyunk, mert ez segít integrálni ezeket az energiákat. És azt is kérem, hogy ha húsevők vagytok, egy picit kevesebb húst tegyetek, és több növényi eredetű ételt. Ez is segít az integrálásban. More deeply than we have before with the original resonance of who we are. Cada uno de nosotros tiene la Mindenkinek megvan most a lehetősége, hogy egyre inkább, sokkal jobban összehangolódjon azzal, aki. It is in this original resonance of who we are that we know source beyond the word. Lényünk eredeti rezonanciájával, amely a forrás. So however you see that which you would call God, infinite self, source, it is within the original resonance of
who you are. Tehát bárminek is Así que hívjátok, eso que tú akár llamas Istennek, Dios, fuente, ser forrásnak, infinito, está ahí, está en la resonancia ez az original de quien tú eres. eredeti rezonanciája annak, aki vagytok. This is the time. Itt az ideje, hogy Y ezt te estás dando újjászüljük, nacimiento a ti mismo de nuevo. Este es el momento. And to be in alignment with this particular solar flare is a grand opportunity. It was an X9, the number 9. és összehangolódhatunk ezzel a napkitöréssel is, ennek az energiájával, amely a 9-es, tehát 9-es erősségű volt, So in 9-es the szám. feeling stuck, it's time. That's why I'm doing today too, because there's an energy that is present. And again, I didn't know the universe would also provide this resonance, but we have the energy to move forward. És itt az ideje, minden erről szól, hogy itt az ideje ennek az ülésnek is, és az univerzum is még inkább megadja erre a In the new lehetőséget. bandwidth of emotions, we've been talking about this for several years. We are now going to be able to feel that new bandwidth of emotions and express from that level. És amiről már évek óta beszélünk, az érzelmek új sávszélességét képesek leszünk érzékelni. Sentir ese rango de emociones, ese nuevo rango y poder És expresar. ki is tudjuk majd fejezni. And Aralanda, she talks about integrating with Mother Earth and hurricanes inside of us, transforming us. Yes, indeed. Y Aralanda habla Igen, van, de aki alinear con la arról Madre Tierra y que ella dentro de beszél a nosotros nos chatboxban, hogy transforma. All összehangolódhatunk right, I az see many of anya, you are already responding energetically. I anyaföld. do look at the chat box, and now it's time for me to focus because the energy is coming in akár a quite clear hurrikánok view. energiájával Y is. estoy viendo que muchos están respondiendo De érzem, hogy energéticamente. sokan Miro el cuadro del chat, pero válaszolnak es hora de energetikailag, trabajar. tehát itt az con ideje, las hogy energías, dolgozzunk estoy is viendo. ezekkel az energiákkal. All right. Let's take a look at our slides. Let's look at our visuals for today. Nézzük meg Miremos tehát nuestras először a mai diapositivas, las imágenes que képanyagunkat. tenemos para hoy. Okay. So here we are. This is our co-creation celebration. You're doing a reflection today. The alignments are very strong. Itt van Y tehát acá a tenemos mai nuestra co-creación celebración, están főcímünk, haciendo unos a reflejos társteremtés hoy. La ünneplése, energía es muy egy fuerte. reflexiós And had I ülés, known, és az I would have put energiák in this nagyon banner erősek. solar flare provided by the sun. Oda tehettem volna, Y si hubiera sabido, hogy hubiera a puesto en este banner napkitörést que las llamaradas a nap solares las entrega el- szolgáltatja. Let's go to the next. Vamos a la siguiente. This is the document that you have. It's our statement of focused intent. You can download it in your, we have it in English and Spanish. Itt van pedig Y a aquí esta es fókuszált la afirmación de szándéknyilatkozat intención enfocada, que la lap, pueden bajar, la tenemos amely en letölthető. inglés y en castellano. And of course, Van those of magyarul you in is. other countries where I've been there and we've taught the reflections or you've learned, we have teachers and practitioners of the reflections. You've got this in your language too. Y por Több- supuesto en nagyon aquellos több nyelven países is donde ayuda a elérhető, enseñar los hiszen a reflejos y donde hay reflexiókat maestros y facilitadores de sokan reflejos, gyakorolják és también tanítják está is. esto en su idioma. Good, good, good. All right, let's go to the, so this is what we're going to use. And this, if you take a look at this, now look, the next slide is the top of the lattice. Take a look at this. Ezen a Y si következő miran esto, la képen a siguiente hálót diapositiva, esta es la parte de arriba del láthatjuk entramado. felülről, Now again, felülnézetből. I'm trying to show you something that I see that's multidimensional. And so when I look at us, and I'm looking, this is looking down on top of the head, this is the fractal pattern that repeats itself again and again. Valami olyat Yo estoy szeretnék tratando de átadni, ami mostrarles algo que multidimenziós. es multidimensional. Y si uno Ha mira ezt esto desde la felülnézetből parte de arriba de la nézi cabeza, valaki, esta es el ez az a patrón que se minta, repite como un fractal una y otra látni vez. lehet. Some of you may recognize it as the halo. Van, aki felismeri Algunos pueden benne az reconocer úgynevezett como el halo. glóriát, Only what's happening is this halo is radiating from every energy center all the way through our body, all the way down beneath our feet. de ez a Lo que sucede es glória que este halo está irradiando, este halo está testünk minden irradiando desde cada centro de energiaközpontjából nuestro cuerpo, todo el sugárzik, egészen le a camino desde lábakig. debajo de los pies. And that is what creates the lattice structure. És ez az, ami a Eso es lo que háló crea la estructura del struktúráját, entramado. rendszerét Good. alakítja ki. All right, let's take a look at the next one. Itt a Miremos la következő. siguiente. So when I look at you, this is how I see you. There's fibers of light and energy. This is an
extension of your sympathetic nervous system. Amikor én Así es rátok como yo los nézek, veo, ezt az esos energia fibras de luz y energía, struktúrát esa es látom. una Ez extensión de a nuestro sistema szimpatikus nervioso, idegrendszer And the kiterjesztése, parasympathetic nervous system particularly. del sistema nervioso simpático y parasimpático. és a This paraszimpatikus idegrendszer structure is kiterjesztése. within each one of our energy anatomy. Ez az Esta estructura está energiaanatómiánk dentro de cada una de része. nuestras anatomías energéticas. It was given in 1988 to prepare us for the new energies of these times. Fue entregada en 1988-ban kaptam 1988 meg, para hogy prepararnos para las felkészüljünk nuevas energías de estos tiempos, ezeknek az So that we időknek may az integrate and energiájára, continue to evolve. hogy integráljuk Para que podamos és integrar tovább y tudjunk continuar fejlődni evolucionando. bennük. You're going to see this movement in a video in just a moment. Many of you are familiar with it, but again, watch it anew. Erről fog Iban a ver szólni a esto en következő un video en un videónk is, momento, sokan muchos már de ustedes están ismerik, de nem baj, familiarizados, otros lo verán, most jó lo mindig podrán ver újra de nuevo. nézni. All right, so there's your heart center, your high heart center, throat, and the crown. This is how I see your crown center. Itt van pedig Acá está el a centro magas, corazón, a alto szív és a corazón, magas la szívközpontok, garganta a y la torok, corona, así como veo yo a el centro corona. harmadik szem, Take a a breath, everyone. koronaközpont, így látom ezt Respiren én. todos. And know that this energy extends from the body about 24 inches, 60 centimeters. It's a system, and you are able to feel with this way beyond that. És Y sepan que esta energía se ezek az 60 energiák 60 centímetros cm-re alrededor del vannak a cuerpo. test körül, Son capaces és de sentir incluso más allá de ezzel is It tudtak helps you make érezni. home on the planet. esto te ayuda a hacer hogar en el Ez segít planeta abban, hogy a To be more bolygón present as a otthont multidimensional teremtsetek, being. y a estar más presente hogy como un ser jobban jelen multidimensional. legyetek. So this is part of the new energy, Ez része az új Esto es energiának, parte de la nueva energía and it's becoming much more active és egyre y se está aktívabbá volviendo mucho válik, más activo, because we are becoming much more aware. mivel mi porque magunk egyre nosotros nos éberebbek estamos leszünk. volviendo mucho más conscientes. All right, let's go to the next slide, please. Következő A la kép. siguiente diapositiva, por favor. There you go. Just a little up close. You see the figure eight? That energy is constantly moving. Látjátok a 8-as Y un poquito más de mintázatokat? Ez az cerca, ven energia estas figuras mindig de 8, mozgásban esa van. energía está constantemente moviéndose. This is a system within your energy anatomy, Ez is az Este es un sistema energianatómiátoknak dentro egy de tu része. anatomía de energía. radiating from the chakra system. The chakra system has evolved. There's the 7 universal points of balance. We look at 7 chakras, or no, I'm sorry, 12. A 12 chakra system, 12 universal points of balance. Láthatjátok, hogy a csakra központokból sugároznak ezek a 8-as alakzatok, és 12-es Go to the next, please. rendszerben. So I know you don't stand that stiff, but it just gives you an idea of what this looks like. Esto te da Ez is egy elképzelést nyújt arról, hogy mi ez. Again, I'm a foolish woman. I'm trying to show you something that is multidimensional. Doing my best. Persze nehéz ezt átadni, mivel egy multidimenziós dolgot akarok megmutatni nektek. But it's very important you know about this energy structure. It does not hold you in. It amplifies your presence. It allows you to be more present. Nagyon-nagyon fontos tudni ezt erről, hogy ez nem bezár, hanem megerősíti azt a képességedet, hogy az energiáid erősebbek legyenek, és kifelé terjessz, és jelen légy Now jobban. it's time for us to do the video. Y ahora es Most momento pedig jön a de ver el videó. video. When you watch the video, I'm going to ask you to relate to this energy in front of you, to the side of you, behind you, because that's what we're going to work with through the reflection. És azt kérem, amíg nézitek a Cuando vean el videót, video, por favor, familiarícense con la energía que érezzétek está ezeket adelante az de ustedes, energiákat, a los amik lados, körülöttetek, atrás, előttetek, alrededor. két So my oldalatokon és a question hátatok is, do we mögött van, have mert the video? ezzel fogunk If we don't, dolgozni. you can always watch it somewhere else, but let's see if this video is ready to go. Tenemos el video, mi pregunta es esta, Nézzük y tehát si a no, videót. lo van a poder ver en otro momento. Here we are. Que viene. Thank you, David. As we continue to discover the story of our evolution, who we are, and where we came from, let us look at our energy anatomy. Mientras continuamos Amikor descubriendo la most, hogy historia de nuestra felfedezzük a evolución, fejlődésünket, de dónde nézzük meg az vinimos, a qué energianatómiánkat vinimos, is. miremos nuestra anatomía energética. Let us enter in through the universal calibration lattice from the center above.
coming in through the crown. Lépjünk be az Ingresemos en el univerzális entramado de kalibrációs calibración hálóba a universal koronaközponton desde arriba, keresztül, a desde fejünk el centro de felől. arriba. The universal calibration lattice, the lattice, is part of your energy anatomy. Ez az El entramado de univerzális calibración kalibrációs universal. háló az El energia entramado es anatómiátok parte de tu része. anatomía energética, A system of evolution. un sistema Az de evolución. evolúció egy This rendszere. is the energy of your center above, a portal, an opening to the universal energy. Esta es la energía de tu centro de Ez a arriba, felső un központ portal, energiája, una amely egy kapu apertura a tu energía az universal. egyetemes energia And then there's the belépéséhez. alignment of the energy that occurs in the awakening in the crown center. És a koronaközpontban Luego hay una történik alineación de az energía que összehangolódás ocurre által en el despertar, en a el centro corona. megvilágosodás vagy Notice the ébredés. movement of the energy of the figure eight. Nézzétek a 8-as Nota el movimiento de mintázatokat, la ahogy energía mozognak. en las figuras de 8. You are constantly sending and receiving energy and information. Állandóan Estás információt és constantemente energiát enviando y küldtök és recibiendo fogadtok. energía e información. And then there's the energy of the third eye, that inner knowing aligned with the pineal gland. Majd ott van a harmadik Luego está la szem energía del tercer központja, ojo, ese ez a conocimiento tudás, interno belső alineado con la tudás, amely glándula a pineal. tokozóigyel van Look összhangban. at this energetic structure. It is your structure of enlightenment to know more, to become more of who you are. Ez a Mira megvilágosodás esta estructura rendszere, energética, es tu estructura de iluminación para hogy conocer más, többet tudj, para hacer hogy más. több legyél. Awakening, enlightenment, understanding. Ébredés, megvilágosodás, megértés. Iluminación, comprensión, To be able to align with the energetic information within your own being. Hogy az energetikai ser információkkal capaz de össze tudj hangolódni a alinearnos saját con la lényedben. información energética dentro de nuestro propio ser, The stories of the Akash, Az Akasha las történeteivel. historias de la calle, the information that has always been and always will be. Azzal az la információval, información amely de lo mindig que volt és siempre ha mindig is sido y de lo lesz. que siempre será. It is time for us to develop our ability to translate more of that information. Es hora Most van de itt az que idő, hogy egyre desarrollemos jobban las képesek legyünk habilidades ezt az de információt traducir más de esa lefordítani. información From our personal Akash, the Akash of the collective. A személyes desde akasánból nuestro a Akash kollektív personal akasába. y desde el Akash Abból colectivo. is. Here in the area of the throat, the energy center, to speak the words of empowerment, encouragement, love. A torok Acá en el centro központban garganta para hablar las palabras de itt empoderamiento, a de képesítettségünk, aliento, hogy de egyre amor. többet Here is the high szóljunk. heart center, Y aquí está el centro A alto magas corazón, szívközpont, the transformative part of our heart as we awaken to the intelligence of our heart. az la átalakító parte erejű transformadora de szívenergia, nuestro hogy corazón felébredünk a mientras szív despierta nuestro intelligenciájára. corazón. And so now you see your heart, your high heart. And there is the throat speaking the words of empowerment to align with the crown. Tehát itt Y ahí ves látható tu a szív és a corazón, tu magas centro szívközpont, alto majd a corazón, torokközpont. hablando amely las a palabras desde la garganta para alinearse Torokközpontból con tu szól centro ki, corona. összehangolódva a This is an koronaközponttal. energetic understanding of bringing together the intellect and the intuition. Ez annak az Esta es összehangolódása, una hogy az comprensión intellektust az energética de intuícióval cómo se juntan összehangoljuk. el intelecto y la intuición. Take a deep breath and feel, sense, imagine or think about your lattice. Toma una Vegyetek mély respiración profunda lélegzetet, y és siente, intuye, érezzétek, imagina o piensa en tu érzékeljétek, completo gondoljátok, entramado. vagy képzeljétek And el now take a look ezt at az the solar energetikai plexus. rendszert. Y ahora mira el Most plexo pedig a solar. napvonatközpontot nézzétek meg. For thousands of years, we have been asked to radiate from our crown and our heart. Több ezer éven Por át miles de a años se nos ha pedido que koronaközpontból és a irradiemos desde nuestra szívből corona y nuestro corazón. sugároztunk. It is now time to radiate the energy of enlightenment from the solar plexus for sense of soul. Most itt az ideje, hogy a Y ahora es napvonatközpontból momento de sugározzuk irradiar la az energía önvaló de la érzetet, a iluminación lélek desde el való plexo érzetét. solar, desde nuestro sentido de alma.
There is information encoded in every cell of your body, every layer of your DNA, every light fiber of your being. Hay información codificada en cada célula de tu cuerpo, en cada capa de tu ADN, en cada fibra de luz de tu ser. And the sexual creative center and the base of the spine are the vital energies of divine drive. Y el centro sexual creativo y la base de la espina dorsal son nuestras energías vitales, nuestro impulso divino. The story goes that we are of the earth and of the stars. Y la historia dice que somos de la tierra y de las estrellas. And for us, how do we bring that story into our reality, into our everyday life, here on planet Earth? ¿Y cómo traemos esta historia a nuestra realidad, a nuestra vida diaria aquí en el planeta Tierra? That is the delightful dialogue that is happening throughout our entire being at this time. Ese es un diálogo delicioso que ocurre en todo nuestro ser en este momento. For as we remember more of who we are, our very foundations, from our knees to our feet to the earth. Porque al hacer esto, nuestros cimientos desde las rodillas a los pies cambian. And the resonance of our walk upon the planet changes. Y la resonancia de nuestro caminar sobre el planeta cambia. It is awakening through every cell of your body. Está despertando a través de cada célula de tu cuerpo. It is remembering through every layer of your DNA. Está recordando a través de cada capa de tu ADN. It is the merging of what it means to be of the earth and of the stars. Es la fusión de lo que significa ser de la tierra y de las estrellas. And in this extension of your consciousness, you are supported in knowing this. Y en esta extensión de tu conciencia se te apoya para que sepas esto. This lattice supports you as you are in calibration and you become the universal human. Este entramado te apoya mientras estás en calibración y te vas volviendo el humano universal. To open up the golden books of your Akash. Para abrir los libros dorados de tu Akash. To translate the information into usable knowledge. Para traducir la información en conocimiento útil. In your daily life. En tu vida diaria. In the energy of infinite love. En la energía del amor infinito. All right, everyone, take another deep breath. Itt az idő egy újabb mély lélegzetvételre. Let's go into the activations of energy for today and the Phoenix Inspiration and Insight Energy Pattern. Most pedig kezdjük el a mai energia aktiválásait és a Phoenix inspirációk és meglátások on your intention, because we are beings of direction. We are multidimensional, but we need that direction so that we can orient ourselves in time and space. Annak ellenére, hogy multidimenziósok vagyunk, mégis igényeljük azt, hogy irányunk legyen, hogy hova irányítsuk a fókuszunkat. Where we are directing it, how we are using it. Megnézzük azt, hogy hogyan lehetünk tudatosabbak azzal kapcsolatban, hogy hová irányítjuk ezt az energiát. To introduce as many people as possible to understanding what it means to live energetically aware and for us to continue to grow and what that means to us.
És én egyre több embernek szeretném átadni azt, hogy mit jelent energetikailag éberen élni. When you take part in this, you are saying, yes, I wish to become more energetically aware. És ha ebben is részt veszel, te igent mondasz arra, hogy igen, energetikailag éberebb szeretnék lenni. All right. So I also wanted to share, Annie was saying that she has a new empowerment with her throat center releasing and her communication is changing. It's more coherent and powerful. Azt szeretném még megosztani veletek, hogy Annie például azt írja, hogy a torok központja kalibrálódik, máshogy kommunikál. Ezt szeretném mindannyiótok számára. De természetesen ehhez nektek is akarnatok kell. So we are the people, we're going to go into an energetic posture and then go into those alignments. We are the people who know that it is time to go beyond the old wisdom barriers. Mi vagyunk azok az emberek, akik tudják, hogy a régi bölcsesség határain át kell lépni ezeket a határokat. We are pioneers. We are moving into new levels of energetic awareness that have not been opened before. Élenjárók vagyunk abban, hogy olyan energetikai területekre lépünk, melyeken nem jártak még. So we're going to go into an energetic posture. The first one is for heart-centered presence. Energetikai tartásokkal kezdjük, az első a szívközpontú jelenlét tartása. The next one is for wild wisdom. A második lesz az eredendő zabolátlan bölcsességé. It is time for the wild wisdom that goes beyond what has been. Itt az ideje ennek, amely túllép azon, hogy eddig hogyan voltak a dolgok. There's the old energetic structures, the old matrix. That it steps out of that. Let's make a new one. A régi energetikai rendszerek, struktúrák, a mátrix, ebből ki kell törni, és újat kell létrehoznunk. So we have an energetic posture of wild wisdom. Tehát az eredendő zabolátlan bölcsességnek is van energetikai tartása. And then we will go also into the energetic posture of the universal pioneer. Majd harmadikként az egyetemes élenjáró energetikai tartását is elvégezzük. Then what happens is I really start seeing a lot of the energy patterns. I will direct your attention to different parts of your body and your energy field, and you will be aligning with your intention. Majd ami történni fog az az, hogy különböző mintákat fogok észlelni, látni, és a testet különböző energetikai pontjaihoz irányítom a figyelmedet. By October things should be getting clearer. By November the direction is here, and 2018 we begin this new life and we co-create it in new ways. Október-november körül a dolgok egyre tisztábbá válnak, és 2018-ban pedig elkezdhetjük társteremteni az új dolgokat. Ez a napkitörés tényleg valamit létrehozhatott, mert valóban újfajta dolgokat látok. Okay. Take a deep breath, everyone. Tehát vegyek mindenki mély lélegzetet. And let us just touch one another with our hands. There's over 1,000 of us, about 1,200 of us for this event. Több mint 1000-en, körülbelül 1200-an vagyunk most így együtt, és érintsük meg egymást energetikailag. So we meet in a time-space coordinate that goes beyond place, that goes beyond time where we are right now. És mindez tér és idő koordinátákon kívül történik. Ez a találkozás. Let us agree that we are all channels, learning to channel more of who we are. És értsünk abban egyet, hogy mindannyian csatornák vagyunk, akik azt tanuljuk, hogy hogyan közvetítsünk többet abból, akik vagyunk. New parts of your being ready to open. Let's see what happens as we do this. És újfajta részek, szimbólumok akarnak megnyílni. Nézzük meg, hogy ez hova vezet. Ne feledd, hogy a végtelen univerzum folyamatosan jeleket küld neked. Én mindig veled vagyok, mert én te vagyok. And we let us impulse back. And I am with you always, because I know I am you. Mi pedig válaszoljunk erre, és én mindig veled vagyok, mert emlékszem, hogy én te vagyok. And together, as we acknowledge that we are in unity, és ahogy ezt elfogadjuk, elismerjük, hogy egységben vagyunk,
let us celebrate the unique expression each one of us are. Ünnepeljük Celebremos la mindannyiunk expresión única que egyedi cada uno de kifejeződését, nosotros annak, akik Place your hands on your heart, please. tegyétek a kezeteket a Coloquen sus manos en su szívetekre, corazón, por favor. And if you would, you may repeat these words or just listen. és ha jól esik, ismételjétek ezeket a szavakat, vagy hallgassátok. I affirm that I accept greater responsibility for the way I express and use my personal energy. Nagyobb felelősséget vállalok Acuerdo que abból, acepto mayor hogy responsabilidad hogyan por la forma en la que expreso mi fejezem ki energía. magam és az Through my energiám, thoughts, my words, my emotions, my a actions. gondolataimat, A az través de mis érzelmeimet, pensamientos, mis palabras, mis emociones, mis a acciones. cselekedeteimet. I choose to live energetically aware. Azt választom, hogy Yo elijo energetikailag vivir éberen energéticamente éljek. consciente. I also express more coherence, peace, and grace in my life. És egyúttal többet fejezek ki az áldásból, a kegyelemből, a As I békéből az choose to be in the életemben. present moment, I choose to strengthen my clarity and focus. Hogy a Al jelenben elegir estar en el momento presente, élek, yo elijo fortalecer mi claridad y mi enfoque. fókusszal és And I choose to tisztánlátással vagyok inspire jelen. others És azt választom, hogy másokat is inspirálok. to express more coherence, peace, and grace in their Hogy lives. ők is a saját életükben több békét, egyensúlyt According to fejezzenek their ki, inner wisdom. saját bölcsességük szerint. So, you may relax your hands or keep them on your heart. You may also direct your energy towards your feet and the center beneath your feet. Az energiádat pedig Puedes lefelé sacar las manos o dejarlas irányíthatod en el a corazón y lábfejhez. puedes dirigir tu energía hacia tus pies o debajo de tus pies. Please affirm grounded. Majd mondd ki megerősítésként Focus your földelek. attention on your crown and your center above. Majd irányíts figyelmed a felső központhoz és a korona Please központhoz, affirm open, és mondd connected. ki, nyitott Por vagyok, favor, afirma, kapcsolódom. abierto, conectado. Focus your attention within your heart. Majd figyelj, Enfoca tu fókuszálj a atención en tu szívedre, corazón. Please affirm és loving. mondd, szeretek. Por favor, afirma, amando. Focus your attention in your solar plexus. Majd Enfoca fókuszálj tu a atención napvonalat en tu plexo központodra, solar. Please affirm és I mondd am. ki, én vagyok. Por favor, afirma, yo soy. Focus your attention in your third eye. Harmadik szem Enfoca tu területére atención en tu fókuszálj tercer most, ojo. Please affirm wild és wisdom. mondd ki, Por favor, eredendő, afirma, szabalátlan sabiduría bölcsesség. salvaje. Take a breath. Mély levegő, Focus your attention in your throat. Enfoca tu atención fókuszálj en a tu torokra, garganta. Please express communicating. és mondd ki, Por favor, expresa, kommunikálok. comunicando. Focus on your right hand and your right arm, and please affirm I give. Majd fókuszálj Enfócate a en jobb tu brazo kezedre, és derecho y mondd tu ki, mano derecha y por favor afirma, adok. yo doy. Focus on your left hand and left arm, and affirm I receive. majd a bal kezedre fókuszálj, Enfócate és en tu mondd mano ki, izquierda y tu brazo izquierdo y afirma, yo recibo. Focus your attention on your feet. Enfoca tu és atención en tus a pies. lábfejekre And please fókuszálj, affirm I walk on the planet in, and you may put anything in there you és like. mondd ki, Y por favor afirma, a yo bolygón camino sobre el járok, planeta és en. hozzátehetsz bármit, ami Puedes jól poner lo que esik, sea que hogy quieras. miben jársz a bolygón. So you are in an energetic posture. Tehát ez az energiatartás, amiben most jelen vagy. Energetic posture of heart-centered presence, wild wisdom, and the universal pioneer. A szívközpontú jelenlét, az eredendő zabolátlan bölcsesség és az egyetemes Each one of élenjáró you focus energetikai upon your tartása. statement of focused intent, your decision. Figyeljetek most a szándékotokra, amit szeretnétek véghez vinni. Take a moment to feel and sense and imagine or think about the energy in front of you. Szenteljetek néhány pillanatot arra, hogy érezzétek, érzékeljétek, gondoljátok el, vagy képzeljétek el, hogy mi az, amit szeretnétek. Great potential to plant the seed of your decisions, your Az intentions. előttetek lévő energiára figyeljetek. Mi az, amit el szeretnétek oda ültetni? Mik a szándékaitok? Beautiful. Now, if you would focus upon your center below,
24 inches, 60 centimeters beneath your feet. Most az alsó központra figyeljetek, amely 60 centivel a lábfejek alatt található. And here's the messages, here's the communication from the energy pattern we are creating collectively here. Itt vannak azok az energetikai üzenetek, amelyeket együtt teremtünk. Lo que estamos creando aquí colectivamente. And each one of us will receive and calibrate in this energy according to our own wisdom. És mi mindannyian saját belső bölcsességünk szerint kalibrálódunk ezekben. There is a new alignment from the energy of the earth that will create a greater abundance of energy for each one of us. A Földből származó összehangolódás jelenik meg itt. Ez a bőséget hordozza számunkra. Use your energy consciously. Tudatosan használd az energiádat. Direct your energy consciously. Tudatosan irányítsd az energiádat. And you have already been doing that. But now we come to this new level and there is more. És már eddig is ezt tetted, de most egy újfajta szintre lépünk, és itt több van ebből. The pattern beneath your feet is much stronger. You are more open. The root system has gone deeper. A gyökérrendszer egyre mélyebbé vált, tehát itt nagyobb most az energia a lábak alatt. And the crystalline structure of the earth becomes stronger, and the communication is growing. A Föld kristályrendszere erősebb, és a kommunikáció is nagyobb. There has been an alignment that as you say yes to this activation, there is an alignment of greater presence and more energy. Ahogy igent mondasz önmagadra, nagyobb az összehangolódás, és ennek az energiának nagyobb a jelenléte. One that will set you free to become more of who you are. Amely szabaddá tesz téged abban, hogy jobban azzá válj, aki vagy. For years and years, I have said the big paradox would be that we're all connected and yet we're unique. Éveken át mondtam azt, hogy az a nagy paradox, hogy össze vagyunk kapcsolódva, de mégis egyediek vagyunk. Pattern in the center below, within your lattice, within your energy, celebrates and amplifies your unique expression. Ez az alsó központban levő energia megerősíti és ünnepli. Fortalece y amplifica tu expresión. Megerősíti az egyedi kifejeződésedet. You are able to tune into more of why you came here and to express in that truth. Egyre jobban képes vagy rákapcsolódni arra, hogy miért vagy itt, és hogyan fejezd ezt ki. So this connects to the energy in front of you and the intention you have given and where you wish to place your energy. Ez pedig hozzákapcsolódik az előtted lévő energiákra, hogy hogyan szeretnéd, mi a szándékod, és hogyan szeretnéd azt véghez vinni. New energy. There are new dynamics of empowerment. I see them in this pattern. Az új energiában új dinamika formák is vannak. Látom ezeket ebben a mintában. There is beautiful new creativity. We've talked about this for a long time. It's now available. Csodálatos új kreativitási módok jelennek meg, és erről beszéltünk már. Take a deep breath and please affirm, I am here. Vegyetek mély lélegzetet, és mondjátok ki megerősítésként, én itt vagyok. So the second pattern, again, we're still focused with the energy in front of us, that field of potential where you've placed your intention. Tehát a második minta, és még mindig az előttünk lévő energiákra fókuszálunk, ez a lehetőségek tere. Now you focus upon your feet, please. Most fókuszáljatok a lábatokra. So this is the point of focus within your body that we're using, but understand it affects the entire being, the entire field. Ez az egész teredre hatással van, még akkor is, ha itt a fókusz. This really is a co-creation celebration. Ez valóban a társteremtés ünneplése. Each one of you have gone through your own training, your own challenges to come into this new level of personal mastery. Mindannyian átmentetek már a saját képzéseiteken, gyakorlásotokon,
para entrar en este nuevo nivel de hogy a maestría. mesterlétnek ennek az új szintjére lépjetek. Golden energy. It's going to be gold. It will go platinum. It will have many different colors to it. But gold is that good foundational conductor. Az La energía va a aranyenergia ser az, dorada, luego amely ennek az platino, va alapja. a tener muchos colores, pero es el dorado es que está ahí como buen fundamento. You will indeed grow in your confidence and in your presence on the planet. De hecho, vas a A crecer en tu confianza y en tu magabiztosságban presencia en el mundo. is növekedni fogsz, In hogy itt a very bolygón miért vagy sober jelen. wisdom. Con una sabiduría sobria. Egy ilyen There's still much bölcsességgel. to be done in our own lives and in the world to turn the resonance, to raise and ascend the energy. Hay mucho por hacer en nuestras propias vidas y en el mundo. Nagyon sok a para dolgunk, cambiar hogy la mindezt resonancia, megerősítsük a para cambiar la világban is. energía. This solar flare marks an energetic graduation for those of us that are ready to receive and use this energy directed. Ez a legutóbbi Y esta llamada napkitörés solar marca egyfajta una graduación energética para todos úgymond aquellos que diplomaosztó estamos arra, listos para esta energía. hogy It is one megkapjuk thing to ezeket be az filled with this energiákat, energy. It is another akik to készen know when állunk to erre. direct it and when to stay still. Una cosa es estar lleno Egy de dolog esta az energía, otra tudni, cosa es hogy saber mikor cuándo maradjunk elegirla y nyugalomban, cuándo és mikor quedarse quieta. cselekedjünk. You have your mission. Some of you are aware of it. You have goals. You have things you want to accomplish. You have a right to that. Tienes tu misión, tienes Küldetésetek van, objetivos, tienes cosas que quieres lograr y tienes derecho a esto. jogotok van arra, hogy Beyond tudjátok ego, ezt. into a balanced sense of self. You have a right to be. Ez az egón Más allá túllépve del egy ego, egészséges no önvaló en un érzetet ad. equilibrado sentido del ser, Jogotok tú van tienes arra, hogy itt derecho legyetek. a ser. In all these years, myself included, I look at people with good hearts and people are concerned, well, I don't want to be expressing ego. Ennyi éven Yo he át visto annyi personas emberrel con találkoztam, hermosos akik azt corazones mondják, que jó están szívű emberek, preocupadas de hogy no nem querer akarok estar az expresando egóból su ego. kifejezni dolgokat. Time for you to take your place Itt az ideje, and your presence on the planet, please. itt az ideje, hogy elfoglaljátok a helyeteket, y tu presencia en el jelenléteteket ezen a bolygón. It is a conscious confidence. Ez egy tudatos Es una magabiztosság. confianza consciente. It is one where you will move forward and accomplish with greater clarity and focus. Es una donde vas Ez a ir egy olyan hely, avanzando y ahonnan logrando cosas előrefelé con gran fogsz claridad y nagyobb enfoque. tisztánlátással The power menni. is here. There are still different energies on this planet. El poder está acá, pero sigue habiendo diferentes Minden energías sokféle en el planeta. energiát látok a bolygón. You will find yourself having greater alignment with self-worth and presence, and this is very good for all of De us. az önértékeléssel kapcsolatos nagyobb energiákban, összehangolódással fogsz találkozni, és ez jót It is tesz. time for the visionaries to grow the vision and work with it and create the new earth. Ez segít a látnokoknak is, hogy újfajta látomásokat lássanak, és létre is hozzák azt. Pattern number 3. Please focus your attention at your knees. A harmadik En el mintában patrón a número 3, por térdekre favor, enfoca tu atención en figyeljetek. tus rodillas. And again, we're working with the energy in front of you, the potential, where you have placed your intention, your decision. Még mindig az előttünk lévő Estamos trabajando con la lehetőségek energía delante terére de ti, con tu figyelünk, potencial, ese lugar donde has puesto tu ahová a intención, szándékaidat tu helyezted. There is an alignment with the new bandwidth of emotions throughout your entire field. You can place your hands on your knees and hold them there for a moment if you'd like. Hay una alineación con el Összehangolódás nuevo rango de történik emociones alrededor az de todo tu érzelmek új campo. Puedes poner tus sávszélességével, manos az en tus egész rodillas si quieres y sostenerlas ahí. elektromágneses Feel the strength of terekben, your a energy from térdeidre your teheted knees a down kezed. and how it affects the entire field. Siente la fuerza de tu energía Érezd az desde las energiád rodillas hacia erejét, abajo y ve cómo afecta todo tu hogy campo. hogyan hat All of ki this az egész calibration is in the energy térre of körülötted. unconditional, infinite love. Toda esta calibración está en la Mindez a energía végtelen del amor szeretet incondicional energiájában infinito. történik. It opens the way for you to accomplish that which you said you would do when you came here. Ez megnyitja Te számodra abre el azokat camino para que azt az puedas utat, lograr aquello que dijiste ami que ibas a miatt hacer aquí. itt And vagy. it's even in those quiet, private moments when nobody's looking
that you're living the truth, and it's very powerful. Ez azt is magában foglalja azt a azokat a csendes pillanatokat, amikor nem teszel semmit. Many of you will find that you may be called to speak more, to become more public. Többen úgy érezhetitek majd, hogy nyilvánosabbá kell váljatok, vagy nyilvánosság előtt kell megszólalnotok. You may take your place in that arena, and we ask you to hold that with peace and joyfulness. Azt kérjük, hogy foglaljátok el helyeteket ebben a térben. There's a great deal of healing and comfort to bring to many on this planet. Hay gran cantidad de Nagyon sok gyógyulás, nagyon sok gyógyulást hoz ez a bolygóra. Tehát kezdjétek magatokkal. And extend it to anyone and everyone around you who is willing to receive and be reminded. És legyetek készen arra, hogy bárki számára ezt átadjátok, aki készen áll. For as you live in your truth, you remind others to do the same according to their wisdom. Mert ezzel emlékeztettek másokat is arra, hogy a saját igazságuk szerint éljenek. Beautifully done, everyone. Feel your physical bodies, and if there's any movements or adjustments, let them move through your body. Érezzétek tehát most, vagy mozgassátok is meg a fizikai testeteket. For now we're going to focus on the energy to the right of you. This is the balance of doing and being. Most pedig a jobb oldalon lévő energiákra figyelünk. Ez a kapok, vagyis pattern number 4. Focus at the base of your spine and your sexual creative. En el patrón número 4, enfócate en la base de tu espalda y en el centro sexual creativo. A kreatív központban. Y es la energía a tu derecha. És a jobb oldalon található energiákhoz kapcsolódik ez. There is a brand new sense of creativity and resourcefulness coming from deep within. A kreativitás újfajta energiája jön egy nagyon mély helyről, hogy szolgálatban legyél, és megtaláld a helyed a világban. The resources that allow you to have food on your table and a roof over your head and experiences in life. Megtalálod azokat a forrásokat, amivel tető lesz a fejed felett, étel az asztalodon. For here is your intention, and at the same time you are of service to others, you're also serving self. Mivel itt a szándékod, és azzal, hogy másokat szolgálsz, magadat is szolgálod. So this pattern shows that as you give, you will receive, and there's much more to come. Mert ahogy adsz, úgy kapsz is. Now, in the balance of doing and being, we also ask you to pay attention to what is it, what are the actions that you will do to bring into being the intention, the direction you have given. És itt megkérdezhetjük azt magunktól, hogy mik azok a dolgok, amiket behozol annak érdekében, hogy ezt a szándékot végezzék. Para poder traer a la realidad esta intención. Does it mean that you're up earlier in the morning? Does it mean that you're willing to take risks to do things you couldn't do before? Vajon azt jelenti ez, hogy készen állsz korábban kelni reggel, vagy újfajta formákban hozol létre dolgokat? I know that there's actions for you to take. I can see the soul's wisdom. There's even a generational feel here with what to do next. Azt hiszem, hogy még egyfajta generációs dolog is része van ebben. Mi az, amit most teszünk. You are able to do and do in a way that is centered and focused and present. Hogy középpontban legyen az, amit teszel. Y hacerlo en una forma de que sea centrada, enfocada, presente. The greater the development of your skills,
Mert minél va a ser mayor el desarrollo de tus habilidades. Mivel a képességeid egyre jobbak, para crear tus intenciones, hogy a szándékaidat véghez vidd. So interesting. This pattern also shows the energy of support and rewards, and we're not even to the left side yet. We're still on the És right. már is, még csak a jobb oldalon vagyunk, de már is látszódik az, hogy te mit kapsz ezáltal mind. We would also ask you to look at the time. It is important. Even though time is relative, time matters here. Focus on the energy you're willing to give, the actions to take, and the time it could take to do them. Az időre is fókuszálnunk kell itt egy picit, hogy mi az az idő, amit erre también hay que szánsz. prestarle atención a las acciones que estás dispuestos a hacer y al tiempo. It's a gorgeous pattern of accomplishing in a sense of feeling secure. I like it. Es un patrón Ez egy olyan minta, de ami a logros y al biztonságérzetről mismo is tiempo szól. sentirse seguro. We are co-creating this together. Ezt mi Estamos creando testjelentjük esto együtt. juntos. So that's the base of the spine, the sexual creative center. It is that divine drive, that multidimensional manifesting. Ez tehát a gerinc alapi és a La kreatív base de la espina dorsal y en el centro sexual creativo ez az es el isteni impulso divino de la hajtóerő. manifestación. So when you look at the balance of being and doing and what are the actions you want to take. Tehát amikor Cuando megnézed ves el equilibrio entre ser y hacer y cuáles son las acciones que tú estás a dispuesto a hacer, létezés és a Make cselekvés sure there are also practical egyensúlyát. actions of things you can do, because when you do your part, then the infinite, the universe can do the infinite universe part. Akkor azt is láthatod, hogy amikor te elvégzed a saját részedet, akkor a végtelen univerzum szintén elvégzi entonces a también el saját universo részét. infinito hace su parte. Something very unique about this particular pattern, base of spine, sexual creative, moving through the being for creativity. Algo particular Elég sobre este nagyon patrón különleges en el ennek a centro sexual mintának az a creativo y la része, base hogy de la ez az espina egész dorsal lényegen keresztül áramlik. It's an energy of security to know that you can co-create as a universal human. Ez Hay una energía de seguridad, de saber que bizonyosság tú puedes co-crear érzete, como un humano hogy universal. képes vagy véghez One vinni thing to have mindezt, a dream mint and a vision, egyetemes it's ember. another to bring it through. And people like yourself, we need those visions to be coming through. Una cosa es tener la visión, Egy dolog otra az, cosa hogy ezt a es látomást hacer la realidad, megtartsuk, y de és personas másik como az, hogy ustedes véghez necesitamos que vigyük, de transformemos en erről van realidad. most szó. There's a Reflections Facebook where you can meet other people who have done reflections. You can support one another beyond today's event. A Facebookon is van reflexiós csoport, ott is encontrarte con personas tudjátok que han egymást hecho támogatni. reflejos en otras partes. Everyone here who hears this does this alignment, you have the right to be present and to be happy, and whatever successful is to you is successful. Mindannyian, akik ezt most végzitek, jogotok van arra, hogy boldogok legyetek, és jogotok van, hogy ezt véghez vigyétek, és sikeresek legyetek, jelentsen ez bármit. Successful is about feeling secure, not about all the material things, but secure in a way that one is comfortable, can take care of self, and help others grow their ability to take care of their self. Sokak számára a sikeresség nem nagy dolgokat jelent, hanem egyszerűen csak annyit, hogy biztonságban vannak. We're going to go over by about 15 minutes today, so just be aware. We're at the pattern number 5 in the solar plexus, please. Most pedig az 5-ös mintához érkezünk a napvonat központhoz. Estamos en el patrón número 5 en el centro sexual creativo. Again, there is a new reservoir of energy being born as your sense of self changes. Y hay una nueva reserva de Az energía energiák újfajta rezervátuma nyílik ki. You are open to redefine your I am identity. Nyitott vagy arra, hogy újra definiáld az én vagyok identitásod. This is greatly needed. Erre most nagy az igény. The question here is, who are you now? A kérdés itt most az, ki vagy te most. And that will affect the actions that you feel capable
of taking, of growing, of becoming. Ez pedig hatással lesz a cselekedetekre is, amikre képesnek érzed magad. The energy is one of filled with courage, filled with a very positive charge. Ez az energia bátorsággal van tele, pozitív. And there's new levels of coherence to create within your being. That's part of today's. Coherencia újabb szintjeit hozza el számodra. You are the new leaders in the new energy. Ti vagytok az új vezetők ebben az új energiában. Pattern is beautiful as it moves through your entire being and you adjust according to your inner wisdom. El patrón es hermoso A minta nagyon erőteljes és csodálatos, és ti a saját bölcsességetek szerint kapcsolódtok hozzá. Ez az önvaló érzet, az One more egón pattern túl. to the right, and we're moving into the energy of the heart. Pattern number 6, focusing on the energy of the right with your balance of doing and being. Még mindig a jobb oldalon tartunk. Seguimos enfocados en la energía de la derecha y estamos en el patrón número 6 en el corazón, en el equilibrio del ser y hacer. There are times to be active and times to be still. Van idő, amikor nyugalomban kell lenni, és van idő, amikor cselekedni kell. And that is the balance of this particular pattern. Ennek a mintának is el equilibrio de este patrón en particular. Ez a jellegzetessége. In the doing, in the balance of doing and being, there's also an energy here that shows more of you forming groups. It's not just you by yourself. Always. Aquí en la energía del ser y hacer hay un patrón que te muestra energiájában az is benne van, hogy nem mindig egyedül vagy, hanem csoportokat alkotsz. Be very clear in your values, in your integrity, and you will attract others that are similar. Az értékrendszeretek és az integritásokkal kapcsolatban nagyon világosak vagytok, és így fogjuk bevonzani másokat. Into the collective. I am here. I am present. I have vision, and find others with like vision. Olyan impulzusokat adtok a kollektívnek, hogy itt vagyok, ez vagyok én, jelen vagyok, van egy vízióm, és így fogtok bevonzani másokat. This is our community that we've been building for 2 years now. We have a like vision, and we encourage one another to grow. It's a beautiful pattern we're creating. I love it. Ez a mi közösségünk is, amit már 2 éve építünk. Ez egy csodálatos dolog. Donde compartimos una visión, es un hermoso patrón, me encanta. Nagyon tetszik nekem. There is much more opening to us as the energy of our wholeness, our higher self comes through, and we meet one another in that in that expression. Ez a teljesség energiája, ami itt belép, ezzel találkozunk. All right. Now, as you look at your statement of focused intent, then we look at the energy of the history behind us, these energetic charges of your history. Ahogy előttetek van a szándéknyilatkozatotok, most a hátunk mögött lévő, a múltunk energiáira is ránézünk. We all have energies from our history that have challenged us, and we have energies of great strength. Vannak olyan energiák, amelyek kihívásokat jelentettek, de vannak erőt adó energiáink is a múltunkban. Very, very clear. The focus is on the high heart center. A fókusz a magas szívközponton van. Muy claro, el enfoque está en el centro alto corazón. Pattern number 7, and we're focusing on the energy of the history behind us and our direction. Ez a 7-es minta. El patrón número 7 y nos estamos enfocando en la energía de nuestra historia detrás de nosotros. And of course, as a multidimensional, we know this is in every cell of our body, every layer of our DNA, every light fiber of our being. Persze tudjuk, hogy mindez multidimenziós, és a testünk minden sejtjében, DNS-ünk minden rétegében, és lényünk minden fényhúzalában jelen van. There are many energetic alignments to support you for your own good. Számos energetikai összehangolódás van, ami támogat.
And they are ready to open to you as you now understand, always for your own good and the good of others. És most eljött az idő, hogy megértsd, hogy ez a te és mások javára van. There's this beautiful figure 8 opening up that's getting even stronger. Ez a csodás 8-as mintázat egyre erősebbé válik. I think all of you are well aware, in the new energy, it's not just about us. It's about us and our effect in the collective. Ebben az új energiában ez nem csak rólunk szól, hanem rólunk, és arról, hogy ez milyen hatással van a kollektívre. Continue to nourish yourself with this new energy. Folytasd önmagad táplálását ezzel az új energiával. And open to your history of energetic support and alignment of the wisdom that you have gained. És nyisd meg magad a múltadból származó bölcsességnek. This is the time to go beyond the old wisdom. Ez az az idő, amikor túllépünk a régi fajta bölcsességen. And what you open is, you now understand, loving self and loving others are the same. És ez az újfajta bölcsesség azt jelenti, hogy az önmagad szeretete ugyanazt jelenti, mint mások szeretete. Listen carefully. Figyelj! Giving yourself permission to be as bright and as strong as you can be. Adj magadnak engedélyt olyan ragyogóvá válni, amilyen csak lehetsz. That's a gift you give to yourself and everyone else. Ez egy olyan ajándék, amit saját magadnak és másoknak adsz át. You chose in this lifetime to be empathic and sensitive and aware. Azt választottad, hogy ebben az életöltőben empata, érzékeny We're now looking at leszel. pattern number 8. It's at the area of the throat, still with the history. Még mindig a múltunknál járunk, de most a torokra fókuszálunk. This ability to be empathic through the lattice, to be able to feel and sense energies, will become strong and supportive for you. Ez a képesség, hogy empatikus lehetsz a hálón keresztül, egyre erősebbé válik Living számodra. energetically aware is part of your history. Az, hogy energetikailag éber életet élsz, a múltad része is. Born of the earth and of the stars, it's there. A földből és a csillagokból születtél, ott van ez. In the new bandwidth of emotions, your awareness becomes a strength. Az érzelmek új sávszélességében a tudatosságod megerősödik. The old energies and the old emotions that contributed to being a victim are integrated and moved into evolution and maturity. Porque las viejas energías de ser una víctima han evolucionado, energiái annak, hogy esetleg áldozat tudatosságú voltál, átkalibrálódik, to be aware, fejlődik. to be able to translate this new knowledge is that which you are growing in right now. Abban növekszel, hogy las energías, sentir el flujo y ser capaces a képességet, hogy ezt lefordíthassd, ez növekszik. You will find the combination of the intellect and the intuition to be exquisite with new awareness of what intellect and intuition really are. Az a képességet, hogy vagyis az intuíció és az intellektus egyensúlya egyre különlegesebbé válik, mert megérted, hogy mi igazából az intellektus és az Those of you who have intuíció. been so sensitive, I remember coming to a moment and I was given a choice. És Para aquellos de ustedes que han sido nektek, muy akik sensibles, yo ennyire recuerdo un momento en érzékenyek, que se me dio én is emlékszem, una opción. And hogy I eljutottam was egy given a choice. I olyan was told, you may close down or you may move forward into greater strength. pillanathoz, amikor Y me döntöttem, dijeron, mit puedes teszek. cerrar esto o puedes avanzar Lezárom hacia una ezt, mayor becsukom fortaleza. magam, vagy egyre érzékenyebb leszek. Y eso fue hace más de 30 Ez több años. mint 30 éve volt. Let's move forward. És én azt mondtam, nem, menjünk csak tovább. And then I received the lattice. És aztán pedig megkaptam a hálót. This is part of your ability to live energetically aware and to be strong and in great wisdom.
Esto es parte de tu Ez habilidad a de estar te energéticamente képességednek a része, consciente, hogy ser energetikailag fuerte éber y lennél, crecer és en tu erős légy, sabiduría. és bölcs Pattern légy. number 9. Let's take a look at the area of the third eye, and again, still with the history energy, as you look at your Még statement of mindig a focus múlt intent. En el patrón número 9 fókuszában, miremos de el most tercer a ojo y harmadik todavía szemet seguimos en la energía de la historia szemre mirando figyelünk. tu afirmación de intención enfocada. So look at what you have written here, what you have, and let's take a look at the energies. Nézzük Mira meg lo que has az escrito aquí, qué es energiákat. lo que tienes, y miremos las energías. As the vision opens and as it becomes more clear why you're here and what you have to give, Hogy a vízió A medida que kinyílik, se hogy abre la miért vagy visión y itt, se és vuelve mi más az, amit claro adni por qué tudsz, estás aquí, qué es lo que tienes para dar. your strength and your resiliency inspires others who are ready to awaken. a te Tu erőd és a fortaleza y tu rezilienciád resiliencia inspira a másokat otros is que están listos inspirál para despertar. az You are ébredésre. here and part of this great awakening, waves and waves of human beings, all living things, all energy, waking, waking is a different word, waking, ascending, waking, living energetically aware. Está toda esta ola grande Mindez de muchos része ennek a seres humanos hatalmas hullámnak, amely az despertando, ébredésről szól, a ascendiendo, mindenek viviendo energéticamente ébredéséről. conscientes. We ask you to go beyond the energy of victimhood, sacrifice, and into presence and knowing you can do what needs to be done. Azt kérjük, hogy Les pedimos que lépjetek vayan túl más az allá de la áldozat energía de la szerepen, víctima, del vagy sacrificio, sino a la az energía de áldozat saber szerepen, a feláldozás qué es lo que tiene que szerepén, hacer. és tudjátok azt, There's hogy great strength mi built az, on amit tenni kell. compassion and having moved through many challenges. It's here so you to see clearly. Itt van ez Hay una számotokra, gran hogy fortaleza tisztálássátok az együttérzésen moviéndose a través de la keresztül. compasión y por el hecho de haber tenido muchos desafíos. Eso está aquí. You lead by example in the new energy, Az új energiában Tú lideras példán con tu keresztül ejemplo en la vezetsz. nueva energía. and you are already doing that. You will do it more. Már eddig is ezt tettétek, de egyre inkább. Grow yourself and you will inspire others to grow. Ha növekedtek, másokat is inspiráltok a növekedésre. Y vas a inspirar a otros a crecer. These are all nice words. The energy patterns are very strong. Estas son todas lindas palabras y los patrones de Az energía energia son muy minták nagyon fuertes. erősek. All right, let's take a look now at pattern number 10, and we're going to pay attention to the energy to the left of our being and to the balance of receiving and giving on our statement of focus intent. Y Most ahora vamos pedig al a patrón 10-es número 10 mintához y vamos a estar en la érkezünk, és energía de la ugyanakkor izquierda, a bal en el oldalunkhoz, equilibrio de az dar y adok és a recibir, en kapok nuestra afirmación de egyensúlyához. intención enfocada. What are you willing to receive as you fulfill your intention, your direction, your decision? ¿Qué es lo que estás dispuesto a recibir Mire állsz mientras készen, hogy completas tu kapj, intención, tu befogadj dirección, a tu szándékod decisión? érdekében. We are looking at the energy of the crown in pattern number 10. Estamos mirando la A energía de la corona, en el patrón número 10. koronaközpontra figyelünk, a 10. To receive, there's the energy of courage and harmony and diplomacy. A bátorság, Al recibir a está la harmónia és energía a del valor diplomácia y de la diplomacia. We all energiái know jönnek that át. as we grow into change, there's often resistance. We have it inside of ourselves. Változások Nosotros közepette sokszor ütközünk sabemos que a medida que ellenállásba. Ez crecemos, en része. el cambio siempre hay lényünknek. resistencia, lo conocemos por nosotros mismos. Let the energy of resistance be the invitation to become stronger. You've got it. It's there. Maga az Que la ellenállás energía de la resistencia sea la legyen a invitación meghívás a volverse arra, más fuerte. Lo tienes, está ahí. hogy tudjátok azt, hogy Many ez of you ott are going van. to feel this energy, yes, through your entire body, through your spine. This is a whole integration of your being. Sokan érzitek az Muchos van a energiát sentir az esa egész energía en todo su testetekben. cuerpo, Ez en az la espina dorsal. Esta integrálódás es una része. integración completa de tu ser. It's working beautifully from the center below to the center above. We're almost done. Ez Está csodálatosan működik funcionando az muy bien egészen az desde el alsó centro de abajo al központból a centro de arriba. Ya felsőig. casi terminamos. Your unique vision, your unique understanding is greatly needed. Follow it through.
saját Tu visión única, tu comprensión víziód, única, saját se meglátásod, necesita megértésed enormemente. Tráela. nagyon Keep igényeltetik. going. Persistence is the key. A Continúa következetesség avanzando, la a kulcs, persistencia es la clave. folytasd. Pattern number 11. Again, we're working with the energy of the left side and with the center above. 11-es Patrón minta, número még 11, mindig a estamos bal trabajando con la oldalon energía del lado vagyunk, izquierdo y con el centro de arriba. a felső This is központtal amazing. együtt. It's an energy of support, diplomacy, going beyond what has created differences. Y esta es una energía de apoyo donde la támogatás. diplomacia va más allá de lo que ha creado las diferencias. I'm sure many of you have Energiája asked for jelenik meg. support in many different ways. It's extraordinary, this pattern. Ez a minta pedig egészen Muchos han pedido különleges. apoyo de formas muy distintas y este patrón es extraordinario. So pattern number 11, the focus is in the center above. The energy is about receiving when you're looking at number 4 on your Sophie. Tehát a felső Y ese központnál patrón número járunk, 11, a el enfoque befogadás, está en az, el hogy mi az, centro de amit én arriba y el kapok recibir, y a ese es szándékom el punto número 4 en érdekében. tu Sophie. A 4-es pontnál, a Sophie lapon. There's alignment with one another in the collective that we will open many new channels, many new doors to create this ascension event. Olyan összehangolódásban vagyunk, amely sok új ajtót fog megnyitni a kollektívben. Puertas para crear esta ascensión, este evento de ascensión. You are living in it now, and it's about to grow exponentially. Ebben élsz most, és ez exponenciálisan növekedni fog. A nivel exponencial. Strong connections for those who know it's time for the new earth. Nagyon-nagyon erős kapcsolódás azoknak, akik tudják, hogy itt az ideje az új földnek. This is multidimensional unity. Ez a multidimenziós egység. This is where we become the wild cards that were not expected. Ez az, ahol mi válunk azokká a vadkártyalapokká, a váratlan fordulatokká, amiket senki nem várt. In many different ways, this resonance is being brought through to the collective. Világszerte ez a rezonancia érkezik a kollektívbe. Today, this is how we are supporting one another and working through this session. Így támogatjuk ma is egymást ezen az alkalmon. Pattern number 12, through the entire core of your being. 12-es minta az egész lényedben. Empowering the energy of the intention, the decision, the direction. Erőt adva annak a szándéknak, ami a tiéd. The energy pattern radiating from the core shows what new relationships in the new energy looks like. A magenergiából sugárzik, és azt mutatja, hogy milyenek az újfajta kapcsolatok az új energiában. It is an exponential healing. Ez egy exponenciális gyógyulás. It is one where when we learn, we reach out to one another and we co-create in this way. New parts of our being are brought forth. Ez amikor kinyúlunk egymás felé, és megértjük, hogy újfajta megértésekkel találkozunk. Abilities are born, and there is an energy of true support, encouragement from each Új one. képességek jelennek meg, új készségek, tehetségek. Ez az egymás támogatása, egymás táplálása. Breaking through all those old barriers of old wisdom into the new wild wisdom. Ez a régi fajta bölcsességből való kitörés az újfajta, eredendő zabolátlan bölcsességbe. This asks us to be more honest, more clear, and more genuine with our own being, with who we are. Hogy őszintébbek legyünk, eredetébbek legyünk. And what this brings about is a healing within our own being of all the different facets of who we are. Ez gyógyulást idéz elő bennünk is, mindazzal a részünkkel együtt, akik vagyunk. And a collective unifying energy
is getting stronger and stronger. És egy kollektív, egyesítő energia pedig egyre erősödik. You have intentions, projects, goals, things to do in this world. Ebben a világban vannak terveid, szándékaid, véghez vinni való You have dolgaid. set up for yourselves, each one of you, a profound opportunity to be present in this time. Ez egy mélyreható lehetőség jelen lenni ezekben az It is időkben. well worth the commitment you have made to be here. És megéri elköteleződni. And it is an honor to have worked with you today energetically. Számomra pedig megtiszteltetés együtt dolgozni veletek energetikailag ma is. Take a breath, everyone. Mély lélegzet, And if you would, please affirm és kérlek, ti is mondjátok ki a megerősítést. strength, peace, and joy. En fortaleza, paz y gozo. Erőben, I remember I am. békében, örömben, Yo recuerdo, yo soy. emlékszem, én vagyok. How are you feeling? Hogy érzitek magatokat? Well done, everybody. Nagyszerű volt. Please be sure to take a look at what we're doing on the 16th and 17th of September. We are going to work with this heart of the universal human and activation and alignment. I believe this alignment is important for you to carry to many other people all around the world. Megint csak buzdítalak titeket, hogy a szeptember 16-17-i programunkra jelentkezzetek, fontos dolog ezt véghez vinni szintén. We have a link here for you to go through if you'd like. Megtalálhatjátok az ehhez szolgáló linket is. Thank you for all the gratitude. It is a beautiful figure 8, you know. Köszönöm a ti hálátokat, és ez egy csodás 8-as alakzat. Yulita says, I am in love with my own soul. I've been feeling in my own soul, I am free. Julita azt mondja, hogy szerelmes a saját lelkében, és én is ezt érzem, ezt a szeretetet, ezt a szabadságot. This has been an amazing session today. Csodálatos ülés Continúen volt ez a avanzando mai. todos. Esta ha sido una sesión sorprendente hoy. I could see the energy has changed. There's something different from this solar flare that affected the Earth. Megváltoztak az Yo puedo ver energiák, que algo ha és cambiado, que a la energía es napkitörés diferente a biztosan partir de esta hatással volt llamada erre. solar que ha afectado la Tierra. Just in time for our event today. Pont időben Justo a érkezett tiempo az para ülésünkhöz. nuestro evento de hoy. And next week, I'm going to do something I've never done before. The activation and alignment. Hand a tool over to you in 2 days. La A próxima következő semana voy a hacer algo alkalmon que pedig nunca ugye he az hecho aktiválás antes, és que az esta activación y összehangolódás alineación donde les voy a 2 entregar una napon. herramienta en 2 Ezt még días. sosem csináltam eddig. This is very exciting times, to be sure. Nagyon izgalmas Estos son idők tiempos muy ezek. emocionantes, por cierto. Thank you for those of you who continue to be part of the community and give me the opportunity to fulfill what I came here to do. Köszönöm, hogy ti is része vagytok ennek a közösségnek, hogy úgy döntötök, hogy folytatjátok, mert lehetőséget I adtok continue nekem to is. strengthen our tie and say to you, and I encourage you to do what you came here to do. Thank you so much, each one of you. Köszönet Yo mindenkinek. continúo afianzando este Hogy ezt lazo y folytathatjuk. los aliento a ustedes para que hagan también lo que vinieron a hacer. Muchas gracias. One more. Let's finish with this. You ready? És Una fejezzük más, be terminamos con ezzel, esto. ¿Están ha listos? készen álltok rá. If you would, please affirm Mondjátok por ki favor, megerősítésként. in the energy of infinite love. A végtelen En la szeretet energía del amor energiájában infinito. I am alive. élő vagyok, I am electrical. elektromos vagyok, Soy eléctrica. I am transformative. és átalakító erejű vagyok. Thank you, everyone. Thank you, Barbara, Graciela. Thank you, Andrea and David. Thank you, everybody. Mindenkinek, az összes csapattagnak All right. köszönet. Until the next time.
Viszlát a következő alkalomig. See you. Nos vemos.